ezeket a szép házakat. Megerősített szolgálatot teljesítenek, sokfelé korlátozták a gépkocsi forgalmat, a buszok, villamosok és a vonatok viszont sűrűbben közlekednek. Tudod, már a földet is kicserélték. Kamerákkal és éjjel látott berendezésekkel vigyázzák a rendet sötétedés után az egyedi temetőben. Minden szentek és halottak napján ugyanis megszaporodnak a temetői lopások. Sokan a sötétséget próbálják kihasználni, hogy lopjanak a sírkertekből. A hőkamerák használata óta látványosan visszaesett a lopások száma, mondta el a Klassz FM-nek Pál János, a Csongrád megyei rendőrfőkapitány. Átvettek szépen a kaput. Itt jobbra lakott a barátnő. Az balról megy a És vonzó. nézd, megoldjasszal mindent, tetőzölöttek, eltűntek a kapuk. Még a fát sem lehet átvizelni, mert azt mondják, hogy ne kerüljön a ezt most építették ezt. Látod, hányan írják a Tragikus útbaleset történt Indiában. Itt kapta el, itt fogta fel az első nagy lendületet. Sok utas még mindig eltűntként tartanak nyilván. A 60 fős befogadó képességű hajón információk szerint 150-en utazhattak. Itt ám most már szép világ van, itt nem tudod, hogy mi volt itt. Akik egy muszulmán vallási ünnepről tartottak hazafelé. Ez 3 éve építették, ha benézel, szemben évházat látod, hogy zárva házat. Eltűnt teljesen egy nagy izé volt, erős úszlopokból álló kerítés, és eltűntek a házaknak a kerítés. A legjobb rövidfilmdíjat nyerte el Nemes Éles László The Counterpart című filmjét. Szombaton immár 10. alkalommal rendezték meg a Nemzetközi Rövidfilmfesztivált. Nemes rendezése 39 alkotást utasított maga mögé. A Magyar Mozgókép Közalapítvány támogatásával magyar-holland koprodukcióban készült 14 perces film, 2 régi barát Megszűnt a sok vasútállomás. De az már megszűnve nem lehet használni. Oda már nem fognak leengedni. Változékony, enyhén tavaszias idővel Jó, köszöntött be a ott mindegy is, mert ott a vasutat nem értelem azt a izét. Derült az égbolt. A Dunántúlon azonban néhol felhőzavar. Ó, de kurva büdös van. Csapadékra nem